Sziasztok, Dáj vagyok. Lássunk hozzá az e-heti 9. kiadás rumor, érdekesség, pletyka videónak. A videó felépítése már jó bevált metodikával történik, tehát a 9 nagyszerű újdonság kategóriái alá besorolva próbálom a beérkezett információkat először címszavakban, majd pedig a saját gondolataimmal megfűszerezve összefoglalni. Ebben az adásban is lesz egy 10. kategória, ám ez most nem egy küldetés, hanem igazándiból az új doboz és az új kiszivárgott figuráknak a kinézete, tulajdonságai, stb. Lesz benne. Nagyon sok szép új képet kaptunk. Legalább nem mindig ugyanazt nézitek, miközben elalszotok a hangomon. Nézzük is akkor a kategóriákat, az általános és a polis ugye az első. Változik az Overwatch rendszere. Mostantól az Overwatch egy 1 CP-s általános stratagem lesz, illetve csak olyan egységek fognak tudni Overwatchot lőni, amiknek erre valamilyen szabályuk van. Továbbra sem lehet Overwatchot lőni, hogyha egy ellenséges unit engagement range-ben állsz, és továbbra is úgy működik, mint egy normál lövéstámadás, kivéve, hogy a ballistic skillettől és a módosítóktól függetlenül mindig csak 6-ra lehet találni. Újdonság még a leírásában, hogy az Overwatch felülírja a Lookout Sir szabályt, ami szintén egy új megnevezés legalábbis. Tehát lehet akár karakterekre úgy overwatcholni, hogy azok nem a legközelebbiek, illetve még akkor is, hogyha ezt valamilyen kritérium tiltaná. Átdolgozásra kerül a karakter szabály, mostantól Lookout Sir néven fog futni. Ez azt jelenti, hogy a 9 vagy az alatti wound karakterisztikával rendelkező karakterek lövésfázisban csak akkor célozhatóak, hogyha a tüzelőhöz képest ők a legközelebbi ellenséges célpont, vagy nem állnak egy járműtől, egy szörnyetektől, vagy bármilyen más minimum 3 modellt számláló baráti egységtől 3 incsen belül. Amennyiben ez nem valósul meg, akkor célozhatóak akkor is, hogyha nem ők a legközelebbi ellenséges célpont. Változik a multicharge, tehát a több célpontos roham. Mostantól, ha több célpontot jelentesz be egy unitodnak rohamnál, akkor a kidomott roham távolságot kihasználva az összes célpontodhoz engagement range-be kell érned. Ha akár egyhez is nem érsz engagement range-ben, akkor az a roham sikertelennek minősül, és minden támadó modelled, és az egész unit marad, ahol van, nem mozdul sehová, még a legközelebbi célpontját sem támadhatja meg. És értelemszerűen nem minősül rohamozottnak, hiszen sikertelen volt a rohama. 2. Crusade. Egy apró információt ejtettek el a Crusade-del kapcsolatban, hogy lesz egy Cool Headed nevezetű Battle Trait. Ezt veterán osztályoknak lehet majd adni. A hatása pedig az lesz, hogy az ilyen unit akkor is overwatcholhat, hogyha nem használod erre az 1 CP-s stratagemet. Ráadásul 5 plusznál fog találni az overwatcha, és nem csak 6-nál. CP-kkel kapcsolatban szerintem ezen a héten nem volt semmi új információ, ahogyan a tankokkal kapcsolatban sem tudtunk meg szerintem semmi újat. A tereppel kapcsolatban is igazándiból csak egy morzsával lettünk okosabbak, méghozzá a defensible terepet fejtették ki. Ennek a traitnek a hatása a következő. Gyalogos egységek használhatnak egy hold, steady vagy set to defend képességet, ha ilyen terepben állnak. Amennyiben a hold, steady-t választják, akkor az overwatch támadásaik már 5 pluszra találnak 6 plusz helyett. Amennyiben a set to defend-et, akkor tilos overwatchot lőniük, de a következő közelharci fázisban egyet hozzáadhatnak a two-hit dobásaikhoz. Léptékekkel kapcsolatban nem volt új információ, a tartalékokkal kapcsolatban több helyen is elhangzott, több cikkben is, a Strategic Reserves nevezetű tartalék forma. 2 fontos információt tudtunk meg róla. Az egyik az, hogy amennyiben a saját deployment zónodba érkezel Strategic Reserves-ből, akkor beléphetsz az ellenfeled engagement range-ébe, tehát megközelítheted az ellenséges modelleket, valamint a repülők, hogyha elhagyják az asztalt,
mozgásuk során, akkor Strategic Reserve-be kerülnek, és később visszatérhetnek. Nagy tűzerővel kapcsolatban semmilyen új információ nem derült ki. Repülők. Fontos, hogy minden, ami kiderült a múlt héten, az aircraft keyword-el rendelkező, tehát konkrétan repülőgép repülőkre vonatkozik, nem azokra a unitokra, akik a fly keyword-el rendelkeznek. A repülők mostantól nem zuhannak le, hogyha kilépnek a csatatérről, ehelyett stratégiai tartalékba kerülnek, hogyha pedig stratégiai tartalékból visszaérkeznek a csatatérre, bárhová lerakhatóak 9 incsen kívül bármilyen ellenségtől, és bármerre nézhetnek, tehát bármerre fordulhatnak. Az ellenséges modellek beléphetnek a repülők engagement range-ébe, és átmozoghatnak a bézükön is. Bármilyen modell, valamint az aircraftek is mozgásfázisban tehetnek normál mozgást, illetve akár advanszolhatnak is, hogyha egymás engagement range-ében állnak. Tehát ez nem akadályozza meg őket abban, mint normál esetben, hogy csak fallback-kel lehet ugye elmozdulni. Illetve pile-innél, konszolidációnál vagy heroic interventionnél a repülőket mostantól ignorálni lehet, ha csak az a unit, amelyik éppen végzi ezt a mozgást, nem rendelkezik a fly keyword-del. Valamint ígéretet kaptunk arra, hogy a kiadás napján az összes Forge World-ös flyert be fogják sorolni aircraft kategóriába, amelyik ugye oda tartozik értelemszerűen azt. És akkor nézzük a 10. kategóriát, az új dobozt, annak tartalmát és az új modelleket, ezt már akkor egy picit talán szabadabban, nem csak slágvörtökben. Első és legfontosabb talán az, hogy ez a doboz nem lesz Dark Imperium, ami ugye végkísérte az egész 8. kiadást, és úgymond belépő dobozként funkcionált. Ez sokkal inkább a 9. kiadást úgymond ünneplő, tehát lehet azt mondani, hogy limitált széria lesz, bár azt ígéri a GV, hogy bőven elég lesz a mennyiség, amit legyártottak, hogy mindenki kapjon belőle, és talán nem lesz olyan idézőjelben pánik, mint a Sororitas speciális doboznál ugye volt. Mindenki berendelt mindent, és akkor remegett, hogy te jó ég, talán nem is kapom meg, mert 4 óra alatt elfogyott a készlet legalábbis rendelés szempontjából. Mi is lesz a dobozban? Kapunk egy 370 oldalas speciális kötésű új alapkönyvet, illetve egy kiegészítő füzetet, ami tartalmazni fogja az új egységek teljes leírását, tehát megkapjuk mind a Necron, mind a Primary Space Marine unitoknak tulajdonságait, szabályait, etc. egy külön füzetben. Lássuk a modelleket, nézzük először a Space Marine oldalt. Meglepően nagy mennyiségű karaktert kapunk a Space Marine-eknél. Kapunk ugye egy Captaint, kapunk egy Lieutenant-et, kapunk egy Káplánt, kapunk egy Judiciárt, és kapunk egy Ancient-et is a dobozban, egy Blade Guard Ancient-et. Ezen kívül kapunk 10 darab Assault Intercessort, 3 darab Primaris Blade Guard Veteránt, 3 darab Primaris Outradert, és 3 darab Eradicator névre hallgató új Primaris nehézfegyverest. Én a tulajdonságaikra, a képességeikre, speciális dolgaira nem térnék ki, erről ugye mennek a találgatások, hogy körülbelül a fegyvereikből mi lehet következtetni, stb. A motorosokat kicsit jobban kivesézték, azokra később még visszatérek én is, de én találgatni nem szeretnék a többiről. A Necron oldalon kapunk egy új Plasmancert, egy Royal Warden-t, egy Scopec Lordot, 3 darab Scopec Destroyert, egy Canoptech Plasma Sight-ot, Plus Sight-ot, bár tudnám, hogy kell kimondani, 20 darab Necron Warrior-t, 6 darab Canoptech Scarab Swarm-ot, 2 Cryptotrial-t, és 1 darab Canoptech Reanimátort. Szerintem ez modellben egy nagyon gazdag doboz lesz. Azt gondolom, hogy a Necronok oldaláról kezdő doboznak is elmegy, tehát lehet ezzel szerintem, ahogy úgy körülbelül lehet tudni, mi mit fog csinálni, Necron sereget kezdeni, az én véleményem szerint. Primary Space Marine oldalról szerintem ez nem egy ideális kezdősereg, messze nem. Úgyhogy azt gondolom, hogy a Primarisok inkább kiegészítésnek, vagy ugye az új unitok, hiszen minden új unit, ami ebben van, új lesz, emiatt fogják inkább vásárolni. Persze a pontos statok tudatában lehet ezt majd konkrétan megítélni,
Ezen kívül 4 új unitról kaptunk még képeket. Ezeknek én szintén nem mennék bele a találgatásaiba, hogy vajon mi lesz rajta, meg mennyit fog lőni, meg hanyas lesz az ereje. Ez majd szerintem kiderül, amikor jönnek az információk. Egyelőre élvezzük őket szerintem csak vizuálisan. Ugye van nekünk egy gyönyörű Invader ATV-nk, egy ilyen buggy-szerű Primalis fegyverplatform, gondolom ez valami gyors mozgású valami lesz, valahol a Landspeeder és az Attack Bike mellett, vagy között, vagy helyett. Illetve van egy Firestrike turretünk, ez szerintem egy eléggé immobilis dolognak tűnik, és valószínűleg az ott egy Tech Marine benne, tehát ez egy nagy hatótávolságú, valószínűleg kettes BSU Thunderfire Cannon-szerű valami lesz, az én véleményem szerint. Arról, hogy ez most jó néz ki, vagy nem néz jó ki, vagy lehet-e vele viccelődni, vagy nem lehet viccelődni, ebben én nem szeretnék belemenni. Én örülök az új modelleknek, mert az új modell az mindig egy-egy újabb stratégiai lehetőséget ad talán a játékba, ha jól van kitalálva, reméljük jól lesznek kitalálva. Nézzük ugyanezt a Necron oldalon. Ez az enyhén túlsúlyos srác egy Locust Destroyer. Ő gondolom a Heavy Destroyer helyett mellett lesz valami, vagy esetleg a Destroyer Lord helyett mellett lesz valami kis okosság. Illetve kapunk egy gyönyörűséges Canoptech Doomstalkert, ami pedig valamilyen fajta nekroharci lépegetőnek gondolnám én. Elég félelmetes kinézete van, tehát simán lehet, hogy lövésben is, meg közelharcban is egy komoly ellenfél lesz. Nézzünk akkor néhány információt, ami konkrétabb, és az új unitokra vonatkozik. Ezt akkor kezdjük fordítva, nézzük most először a nekronokat. Kiderült, a Necron Warrior-ök pont értéke 12 pontba fog kerülni egy darab Necron Warrior. Ez egy ponttal több, mint amennyiben jelenleg kerül, ez 9%-os emelkedést jelent. Illetve kiderült az új fegyverük is, ami egy 14-re lövő Rapid Fire 1-es S5 AP-2 Damage 1 puska lesz, tehát erre tudják a normál 24-re lövő Rapid Fire-os jelenlegi fegyverüket majd cserélni, ha szeretnék. Ezen kívül a Canoptech reanimátorról mondtak el annyit, hogy ez egy support unit lesz, akinek lesz egy olyan képessége, amit a command phase-edben fogsz tudni bekapcsolni, és 9 incsen belül a következő command phase-edig mindenki plusz egyet fog kapni a reanimáció dobására. Mivel nem írják, hogy ez nem működhetne együtt akár a kriptekkel, akár mondjuk egy Resurrection Orb-bal, tehát ez valószínű egy jókora boostot fog adni a nekronok reanimáció dobásaira. És ez nem 6-os aura, hanem 9-es, ami szintén tök jó, mert ugye messzebbre fog hatni. Space Marine oldalról az új motorosok, az Outriderek kerültek egy kicsit jobban górcső alá. Igazándiból ők sima Space Marine motorosok, ami a nagy változás velük kapcsolatban az, hogy nem 2, hanem 4 wundjuk van. Illetve kapnak egy Devastating Charge nevű képességet, ami plusz 2 darab attakot ad nekik rohamnál. És ez nagy valószínűséggel nem írja felül, hanem stackelődik a sokkasza úttal. Tehát ezek a motorosok egy nagyon nehezen levehető és iszonyatosan sokat ütő, roppant, mobilis, valószínűleg fast attack choice lesznek a Space Marine-oknál. Külön várom, hogy én majd betessem őket Ravenwing-nek, amikor is majd, hogyha advanszolnak, akkor még kapnak egy 4-es imbut is, vagy Stratagem-ből tudnak kapni egy 4-es imbut is, legalábbis rövésre. Szerintem ott majd, hogy nem az elpusztíthatatlan kategóriába fognak tartozni, és az mindig kellemes, amikor 3 modellel ki tudsz tolni egy olyan 16 darab támadást, úgy hirtelen, ha beérsz. Biztos pontértékben ez Ferenc-Berenc lesz, és majd biztos nagyon drágák lesznek. Szerintem sok Space Marine seregbe így be fognak kerülni, mert a 4 wound miatt ezeket nagyon-nagyon nehéz levenni. Ezek voltak azok az információk, amik szerintem ezen a héten említésre méltóak és fontosak voltak. Ha valamit kihagytam, azt légy szíves a kommentekbe írjátok meg, egészítsetek ki, hogyha valami felettén elsiklottam. Ugye most már nehezebb összeszedni ezeket az infókat, mert a GV átállt egy újfajta, vagy egy kicsit változtatott a szivároktatási stratégián. Most már ilyen cikkekben, elejtett félmondatokban lehet ezeknek az információknak egy jelentős részét megtalálni, úgyhogy simán lehet, hogy valami felett elsiklottam. Ha ilyen történt, akkor légy szíves, írjátok meg, alul segítsetek. És akkor nézzük a gondolataimat. Első körben akkor talán nézzük azt, ami a legnagyobb port kavarta fel a héten, ami az Overwatch versus Multicharge kérdés, vagy én így nevezném, vagy én ezt a nevet adtam neki.
Hozzáteszem, hogy természetesen mindez, amit most el fogok mondani, a jelenleg tudható információkra épít, és simán lehet, hogy a kiadásban majd konkrétan, amikor megvan a könyv és a úgymond normál szabályok, ez nem így fog működni. Szerintem ez a lépés, amit most megtettek, mindkét irányban overkill, vagyis túlzás. Az Overwatchot effektíve kinyírták. Nagy valószínűséggel ritka lesz az a szituáció, amikor te egy szépét hajlandó vagy arra áldozni, hogy Overwatcholjál, nyilván amikor majd sok lángszóród lesz, meg sok gránátod, meg nagy horda fog belerohanni a frag rakétákba, meg ilyenek, akkor majd Overwatcholsz. De én azt nem tartom, az egy dolog, hogy reálisnak, mert ez egy játék, nyilván nem reális, de nem tartom játéktechnikai szempontból sem jónak, hogy ha te bejelentesz rohamra egy unitot, akkor az bambán végignézi, ahogy a te milli egységed őket lerohanja, ott van a kezükbe a puska, ott ülnek az ágyú mellett, látják, hogy jössz feléjük, nem igaz, hogy nem tudják megnyomni a gombot, vagy meghúzni a ravaszt, hogy legalább úgy kb. Az irányodba lőjenek egyet, csak akkor, hogyha te nekik külön egy CP-s úgymond parancsot adsz erre, hogy védjék a saját életüket. Ez szerintem butaság. Én megálltam volna ott, hogy visszahozom azt a régi szabályt, hogy minden egység csak egyet tud overwatcholni, akkor ugye rohamozóként túl tudod őket terhelni, hogyha több unitot dobsz rájuk, el kell dönteniük, hogy kire overwatcholjanak. Védekezőként pedig mégiscsak megvan az a feelinget, hogy hát basszus, az embereim nem fogják azt tátott szájjal nézni, hogy jön feléjük a 30 darab hormagánt, és hát akkor majd vagy ide érnek, vagy nem, hát várjuk ki. Ilyet szerintem nem kellene csinálniuk a csatatéren a harcosoknak. Nyilván lesz több olyan unit is, akik ezt valamilyen szabállyal meg fogják tudni oldani, hogy CP nélkül is overwatcholhassanak, illetve az olyan seregek, amik ugye erre nagyon építenek, például a tauk, azok természetesen fognak kapni majd valami fakút, vagy valami új szabályt, hogy mégiscsak ne az legyen, hogy akkor egyetlen egy tau egység fog tudni egy overwatchot csinálni, és mondjuk akkor a körülötte lévők azok majd bejoinolhatnak, mert ugye azt hiszem így van a szabályuk, hogy bizonyos távolságon belül ők is lőhetnek, és ugye ez itt egy balance probléma lesz, mert úgy érzem, hogy ez a sereg ez azért elég jelentősen épít arra, hogy ő úgy kerüli el úgymond a millit, hogy Overwatchban nagyon erős, és ezért nem merik igazándiból berohanni, mert félnek az Overwatchától, hát most ezt úgy kihúzták alóluk, nem szívesen sajnálom őket, mert tudjátok, hogy én a taut nem annyira szeretem, vagy nem kedvelem, de azért ilyen szinten elvágni a torkukat, az szerintem túlzás, biztos, hogy ezt látják a készítők is, és fognak kapni majd egy külön szabályt, de úgy általában nem értek azzal egyet, hogy ennyire durván el kell venni az Overwatchot. Főleg mivel a terep most már képessé fogja tenni arra a melee seregeket, hogy ha okosan pozícionálnak, akkor no line of sight-ból tudjanak rohamot indítani, amikor meg egyébként sem lehet rájuk Overwatchot lőni, illetve hát most lássuk be, az Overwatch az szerintem az esetek 80%-ában egy nuisance, tehát egy kellemetlenség, és nem annyira egy threat, nem annyira egy fenyegetés, hiszen ha mondjuk lőhetsz 20 lövést, abból majd fog találni, mit tudom én, 3, abból majd be fog wundolni 1 vagy 2, és akkor most ezt vagy elrontod a mentőt, vagy nem, akkor kaptál egy wundot. Eddig sem volt az Overwatch egy annyira hűde-hajde borzalmas eszköz, az esetek, mit tudom, 80%-ában. Mondjuk persze a maradék 20-ban, amikor tudtál rengeteg gránátot dobni, meg defensive gunners, meg nem csak hatra találtál, meg újra dobhattad az egyest, meg lángszórók jöttek, meg ilyenek, akkor igen, akkor kellemetlen, és akkor tényleg volt benne, vagy a Tesláknál például tényleg volt benne potenciál, de a legtöbb esetben ez inkább csak egy ilyen, hogy is mondjam, szépségtapasz volt szerintem a védekező játékos lelkére, hogy hát megindulnak feléd, jó, hát akkor lőjél. Mert érne, aztán majd ha nagy szerencséd van, akkor lesz valami. Ezt most elvesztik, az tény és való, hogy ez gyorsítani fog, hiszen egy csomó olyan kockadobás kikerül a rendszerből, aminek igazándiból az előbb elmondottak miatt túl sok értelme nem volt, legalábbis az esetek nagy részében nem volt túl sok értelme, tök felesleges azért kidobni, nem tudom, 40 kockát, hogy majd abból egy szinte jelentéktelennek mondható mennyiség találjon, akkor abból valamennyi vunduljon, stb. Tehát én, mint Tiranida és Horda játékos, ezt valamilyen szinten üdvözlöm, mert nyilván nekünk ez előnyt fog jelenteni, de mint Wargamer azt mondom, hogy ez szerintem túlzás, hogy ennyire elveszik az Overwatchot. És akkor nézzük a másik felét.
amiről szintén az a véleményem, ugye a multicharge-ról, hogy ez szintén túlzás. De ez szerintem jóval nagyobb túlzás, mint az Overwatch elvétele. Ugye a charge-nál eleve az egy bajos történet, mint mini játékos, hogy mindig random, és semmi köze ahhoz, hogy a unit egyébként mennyire gyors. Vegyünk egy Gene Stealert, aki ugye alapból mozog 8-at, ha úgymond advanced-ol vagy fut, akkor mozog 9-et, simán megesik vele, hogy mondjuk dobok egy 3-as rohamtávra, és akkor rohamozik 3-at, ami ilyen szempontból ugye nekem legalábbis nagyon furcsa, hogy miért nem tudja mondjuk legalább a mozgásának a felét fixen megtenni, és akkor utána lenne valami random kocka, de ezt engedjük el, mert ez ebben a rendszerben így van. Ugye eddig meg tudtad azt csinálni, hogy 12 incsen belül bejelentettél boldog-boldogtalant rohamra, kidobtad a rohamtávodat, persze megkaptad az Overwatchot, de arról ugye az előbb beszéltük meg, hogy inkább egy kellemetlenség volt, mint igazi fenyegetés. Ráadásul most már ugye a terep sokkal jobban fog téged segíteni abban, hogy ennek ellenálljál, hiszen egy csomó mindenki nem fog látni a nólosos terepeken keresztül. Tehát ilyen szempontból érthető, hogy valamennyire nerfelni kellett a multicharge-ot a terep és az Overwatch nerfelése miatt. De ugye jelenleg ez úgy nézett ki, hogy bejelentettél mindenkit, kidobtad a távot, és akkor eldöntötted, hogy kihez szeretnél odaérni, kihez nem szeretnél odaérni, illetve utána még a pilinek, illetve a konszolidétek esetleges újraaktiválások miatt nagyjából le tudtál magad körül, ha ügyes voltál, szinte mindenkit darálni, és sok esetben még akár többet is mozogni, mint amennyit a mozgás fázisban mozoghattál volna. Tehát szerintem erős nagyon a multicharge, és bőven indokolt volt az, vagy volt arra értelmes, érthető magyarázat, hogy ezt nerfeljék. De miért így? Tehát miért úgy, hogy mostantól, ha bármi 7 incsen kívül van, arra nem fogsz merni rohamot bejelenteni, még akkor sem, hogyha egy ellenfél meg 2 incse ott áll a szádban. Hiszen, ha egy ilyen szituációban te mondjuk bejelentesz egy 7 incsre, egy 4 incsre, meg egy 2 incsre álló ellenfelet, és dobsz egy 3-at rohamtávra, akkor nem fogod elérni még a 2 incsre lévőt sem. Hiszen a rohamod automatikusan sikertelennek minősült, és szépen megmaradsz ott egy helyben állva, ahol voltál. És erre szerintem az ugyanúgy csak egy szépségtapasz a lelkedre, hogy akkor majd most ezek nem lőtek rád mind Overwatchot. Tök jó, valószínűleg a következő körben fognak egy mozgásnyit hátrálni, és rommá lőni téged. Mert még csak közel sem jutottál, még közelebb sem mehettél hozzájuk, hiszen a rohamtávodat, ha sikertelen a rohamod, nem tudod lemozogni. Akkor ott maradsz, ahol vagy. Ez szerintem jelentős mértékben fogja csökkenteni a melee seregeknek a potenciáját, sokkal jelentősebb mértékben, mint amennyire a nem lőhetek Overwatchot fogja csökkenteni a lövős seregeknek a potenciáját. Én ezt elvittem volna egy olyan irányba, hogy mondjuk minden egyes célpontnál az első után kapjanak mínusz egy támadást, a multicharge-ot bejelentők, vagy pedig egyszerűen, hogyha több célpontot jelentesz be, akkor ne kapd meg azt a bónuszt a charge-ból, hogy te ütsz először, ha nem legyél egy normál kezdeményezési sorrendbe beszorítva, illetve mondjuk nem minősülj rohamozottnak, tehát ha mondjuk Space Marine vagy, akkor ne kapd meg a sokkosszagútot, meg mit tudom én, még van egy csomó mindenki, aki különböző bónuszokat kap akkor, hogyha rohamozott, ezeket el kellett volna venni tőlük, meg esetleg adni egy kis mínusztámadást, aztán hagy rohangáljanak amerre akarnak, ugyanis ha más változás nem lesz a rohamban, de lehet természetesen, hogy lesz, akkor ugyanaz fog történni, mint ami eddig történt, be fogod jelenteni a legközelebbit rohamra, ki fogod dobni a rohamtávot, és a 10 vagy 20 fős osztagod a szélrózsa minden irányába el fog indulni, objektívákat fog megfogni, a urákba fog beleszaladni, más ellenfelektől meg fog állni 1,1 incse, hogy aztán majd szépen mindenkire rápájlineljél, és értem én azt, hogy ez már nem lesz egy tökéletes megoldás, hiszen akit nem jelentettél be, ha ez így marad, akkor arra nem fogsz tudni ütni, lehet, hogy ebben is egyébként lesz változás, de még mindig nem hozták vissza a játékba a rohamnak azt a feelingjét, hogy szerintem a rohamnak arról kéne szólnia, hogy az én hadvezérem, vagy főnököm, vagy bárkim kijelöl célpontot, vagy célpontokat, és onnantól fogva neked az a célod, hogy azokat megüst. Nem az, hogy egy darab modellt,
egy célponttól betegyél engagement range-be, vagy ugye most jelenleg ugye egy incsen belül. Az összes többi mindenki, az meg elszalad 26 ezer darab más dolgot csinálni, és már azt kalkulálja, hogy majd a pile-in, a consolidate és a következő aktiválás pile-inje után hogyan fog egy a roham elején 16 incsre álló tankot bekötni, mert igazándiból te azt a legközelebb álló unitot, azt csak úgymond ugródeszkának használtad, hogy azt a mennyiségű mozgást, amit egy roham ad, azt te ki tud full potenciáljába használni, és még több board control szerezzél, és bekötögessél olyan egységeket, akikkel ugye az ellenfél meglövöldözni szeretne. Még egyszer hozzáteszem, ennek látni kell majd a teljes képét, tehát hogy változik meg az egész rendszer, hogy változik meg az egész rohamozás, mert ebben is lehetnek változások. Én jelen pillanatban azt mondom, hogy ez az Overwatch és ez a multi-charge változtatás, ez szerintem nem válik a rendszer előnyére, és nem tartom őket jó döntésnek. Nézzük a Lookout Cert, ez speciálisan jó döntésnek tartom, még úgy is, hogy tiranida játékosként nyilván nem szeretem, mert jobban el kell majd dugni a Neurotrópot meg a Broodlordot. Ez ugye annyit csinál, hogy mostantól nem fogsz tudni úgy grasszálgatni egy mező közepén mondjuk egy Demon Prince-el, hogy két darab kultistát valami totál nólos romba betettél az ellenséghez közelebb, és így aztán senki nem fog tudni lőni a karakteredre, jelen esetben a Demon Prince-edre, mert a kultisták közelebb vannak, azokat még nem látják, nem tudják megölni, így jártak. Illetve ami még szintén fontos, és szerintem jó dolog, hogy most már nem az van, hogy a hátsó sorokban a karakterek szintén nyugodtan grasszálgathatnak, hiszen úgyis van valami előttük, hanem igenis oda kell figyelniük arra, hogy vagy valami nagy cuccot legyen vehicle vagy monster, ami mögé elbújhatnak, vagy egy több fős osztag mellett álljanak, amiket viszont, ha csak egy ilyen úgymond kisebb meat shield-el rendelkezik a karakter, simán le lehet lőni, tehát mondjuk beállt egy három fős, nem tudom, taktikál squad vagy bármi mögé, akkor az egyik egységeddel leveszed úgymond a meat shield-jét, leveszed a pajzsát, ami miatt nem lehet célozni, mert mondjuk más nincsen, ugye tőle három nincsen belül, és utána egy következő osztagoddal, mondjuk egy laszkanonnal meg szépen megsütöd, mert onnantól fogva már, hogy nem áll senki olyantól három nincsen belül, aki mögé el tudna bújni, célozható, lőhető, szerintem ez egy jó dolog, még akkor is mondom, ha én nem szeretem, mert az eddig szerintem egyenlőtlen volt, hogy karaktert vadászni igazándiból azok a seregek tudta, őknek valamilyen szinten volt sniper puskájuk. Mindenki más az úgy volt vele, hogy hát ha az első vonalak mögött van a karakter, már pedig a legtöbb esetben ott lesz, főleg az ilyen idegesítő buffer karakterek, akkor azzal nem tudtak mit kezdeni egészen addig, amíg az egész screent, ami előttük volt, nem írtották le. Most már legalább az ilyen buffer karaktereket használó seregeknek jobban oda kell figyelnie arra, hogy az a buffer az tényleg valahol elbújjon, valami mellé úgy beálljon, hogy a mögé el tudjon rejtőzni. Persze nyilván ebbe az új terepek stb. Segítségére lesznek, de most már van esélyed arra, hogy lepucold egy lövéssel mellőlük a screent, vagy azt, ami mögé elbújtak, és akkor utána ők is akár egy lövésezhetőek valami komolyabb fegyverrel, ha okosan határozod meg, vagy találod ki a támadásodnak, a lövéstámadásodnak a sorrendjeit. Tehát ez egyértelműen egy shooty buff, de én örülök neki, mert tetszik az elgondolás, ami mögötte van. Jó, Crusader kapcsolatban ez a cool-headed dolog, oké, tök jó, ebből kicsit többet kéne látnunk kéne, hogy milyen battle trait-ek vannak, látnunk kéne, hogy ez mivel kell, hogy versenyezzen, ez a battle trait, milyen más trait-ek vannak, illetve hogy ezekből majd mennyit lehet felvenni. Nyilván, ahogy majd közeledünk a kiadáshoz, csöpögnek még információk. Ha meg megjön a könyv, akkor majd el tudjuk olvasni, hogy akkor ez most mennyire számít erősnek, hogy tud overwatcholni 5 pluszra stratagem nélkül is, vagy mennyire számít nem annyira erősnek. Erről szerintem jelenleg kár nagyon túl sokat gondolkodni. Terep. Továbbra is azt látom erősödni, hogy a terep az igenis fontos szerepet fog játszani, hiszen itt most kaptunk egy olyan trétet, ez a Defensible, aminél én azt gondolom, hogy abban a pillanatban, amikor majd egy infantridat, aki egy ilyen terepben van, bejelentenek roham célpontnak, te majd eldöntheted, hogy vagy overwatcholsz, és akkor 5 pluszra megy. Ugye ilyenkor rá kell tenni értelemszerűen valószínűleg azt a stratagemet, tehát ettől még nem fog tudni automatikusan overwatcholni, csak egy olyan szabályt kap, hogy ha overwatchol, akkor az majd 5 pluszra talál.
Vagy be tudod úgy állítani őt, hogyha vagy nem tud lőni, vagy nem akarsz rá egy CP-ért overwatcholni, hogy amennyiben túléli azt, hogy őt megrohamozták, ami szerintem a Millie-nek a jelenlegi állásánál nem valószínű, mert általában azért, amiket megrohamoznak, főleg így, hogy a koncentrált rohamok lesznek az új rohamszabály miatt, ha minden így marad, az a cucc, amit megrohantak, azt szerintem a legritkább esetben fogja túlélni azt, hogy megrohanták, de ha túléled, akkor legalább kapsz plusz egy two hitet, könnyebben fogsz tudni a megmaradt modelljeiddel visszaütögetni. És mindez ugye azt támasztja alá, vagy azt vetíti előre, hogy akár több ilyen döntéshelyzetbe is hozhat téged úgymond a terep, tehát valóban sokkal nagyobb szerepük lesz, mint az, hogy akkor most kapsz-e plusz egyet a mentődhöz, vagy nem. Tartalékok kérdése, ez egy érdekes dolog, ugye ez volt az első hint azzal kapcsolatban, hogy a Strategic Reserve az mit is fog adni majd azokért a CP-kért, amiket te belefetszölsz, hiszen ugye jelenleg az az információ, hogy Strategic Reserve-be úgy tehetsz valakit, hogyha CP-t fizetsz érte. Nyilván, ha valamiért CP-t fizetsz, akkor azért valamilyen előnyt szeretnél, hiszen az egy erőforrás, amit akkor ebbe belefetszölsz. Eddig annyit lehetett tudni róla, hogy tök jó, mert kinhagyhatsz olyat is, amit egyébként nem hagyhatnál kin. Ez valóban nagyon jó. Lehetett azt is sejteni, hogy ezek, amiket kint hagytál, majd nem csak úgymond normál deep strike-ként, vagy nem csak a saját asztal széledről bevonulva jöhetnek be, hanem esetleg majd beérkezhetnek máshonnan is, vagy máshogyan is. Most ugye azt tudtuk meg, hogy ha a saját deployment zónodba érkezik a Strategic Reserve, azt még mindig nem tudjuk, hogy hogyan érkezik, akkor úgymond vagy rá deep strike-olhat, vagy rá vonulhat egy ellenséges unitra, ami éppen ott tartózkodik, vagy akár többre is, és beléphet az engagement range-be. Na most ugye, ha tartalékból érkezik, az azt feltételezi, hogy a te köröd van, mert valószínűleg nem lehet majd az ellenfél körében Strategic Reserve-et behozni. Tehát kaptál egy olyan unitot, hogyha a saját deployment zónádba vagy rá tudsz úgymond vonulni, vagy rá tudsz deep strike-olni az ellenfélre, kaptál egy olyan unitot, aki a roham fázisban még az ellenfeled előtt fog ütni, hiszen ha így marad minden, ahogy most van, először aktiválod a rohamozottakat, majd aktiválhatsz még egyet. Te valószínűleg ki fogod választani a még egynek ezt a unitot, ami Strategic Reserve-ből beérkezett, és engagement range-ben van ugye az ellenféltől. Ez szerintem jó és érdekes, még akkor is, hogyha ez az én véleményem szerint szintén egy shooter buff, hiszen a lövöldöző seregek viszonylag ritkán szoktak átnyomulni egy melee seregnek a deployment zónájába, hogy a melee sereg ugye rájuk dobhassa a Strategic Reserve-jét. Viszont fordítva, tehát ha egy shooty sereg egy melee egységet eldug, úgymond Strategic Reserve-be tesz, és amikor rohannak be a berzerkerek, meg rohannak be a mindenfélék az ő DZ-jébe, akkor ezt ő szépen majd rád Strategic Reserve-eli, és meg tud ütni, mielőtt te meg tudnád őt ütni. Az egy jelentős előny lehet, de ezzel is várjuk meg a teljes szabályt, mert így még ilyen töredék információkból tényleg nagyon keveset lehet ezzel szerintem okoskodni, vagy lehet vele okoskodni, csak lehet, hogy teljesen felesleges. Repülők, tök jó, én ezt abszolút támogatom, a repülő ne zuhanjon le, ha lemegy az asztalról, miért zuhanna le, hagy jöhessen vissza később, és a repülő szerintem a lehető legkevesebb interakcióba lépjen az egyéb az asztalon lévő unitokkal. Tehát nekem tetszik, hogy át lehet rajta mozogni, nekem tetszik, hogy nem lehet igazándiból bekötni, ha csak nem vagy ugye fly, de lehet, hogy még akkor is el fog menni tőled. Tetszik az, hogy megpróbálják abba az irányba elvinni a repülőket, hogy a lehető legkevésbé legyen az érezhető, hogy fizikailag kénytelenek vagyunk valamilyen talpat, vagy valamit letenni az asztalra, hogy ugye ábrázoljuk a repülőt, hogy hol van. És ez ugye számtalan szituációban volt exploitolható a jelenlegi kiadásban, amikor kiblokkolták a knight-okat, meg mit tudom én, falat építettek a talpjaikból, és akkor kiblokkoltak gyalogságot, és fordítva, ugye erről már beszéltem nektek, úgyhogy én ezt abszolút üdvözlöm. Át kell majd picit gondolni a repülőkkel történő játékot, és tényleg abba az irányba kell majd gondolkodni, hogy a repülő az ugye egy tök gyors, nagyon mobilis, általában lövésre kitalált platform, aminek az a dolga, hogy megjelenjen különböző pontokon, kitárazzon, aztán onnan elmenjen nagyon gyorsan. A te feladatod meg, ha nem a tiéd a repülő, akkor az, hogy megpróbáld
repülésre képes unitokkal berohamozni és utolérni, vagy pedig lelőni. Ez szerintem itt tök jó, senkinek nem az a dolga, hogy a repülőjével blokkolgasson, meg a másik játékosnak se az a dolga, hogy a repülőknek a bézét ne tudjad letenni, és akkor jó szétszórd a gyalogságot, aztán majd röhögsz, amikor azért zuhan le a repülő, mert nem tudja hova letenni egy incsen kívül a te embereidhez képest. Ami még fontos esetleg, hogy nagyon remélem, hogy a repülő csak úgy fogja tudni viszont elhagyni a csatateret, hogy abban a körben, amikor elhagyja, akkor nem tud lőni. Tehát csak mozgásban legyen rá képes, ne lehessen olyat csinálni, hogy valahogy le turbo boostolsz, meg lerohamozol, meg ilyeneket csinálsz az asztalról, mert az szintén egy exploit lenne, hogyha meg tudnád azt csinálni, hogy lövés után még valahogy eltűnjél, úgymond, és majd következő körödben meg feltűnjél ott, ahol akarsz, meg úgy, ahogy akarsz. Tehát erre, de szerintem erre figyelni fognak, ez nyilván nem csak nekem jutott eszembe. A dobozzal és a unitokkal kapcsolatban pedig szerintem mindent elmondtam, amikor ezeket ismertettem, amit én gondolok róla. Néhány információt kaptunk csak a statokról, tehát ezeket szerintem még felesleges elkezdeni, messzire gondolni, hogy majd akkor melyik mit fog csinálni, meg melyik mennyire lesz erős, vagy nem lesz erős. Én a dobozokat jónak gondolom, Necronnak szerintem jó alap, sok olyan Necron játékos lesz, azt gondolom, aki meg fogja venni és el fogja adni ugye a Space Marine felét. Space Marine-nak én annyira nem gondolom jó alapnak, mert ugye nincsenek benne se transportok, illetve nincsenek benne olyan szerintem szükséges elemek a Space Marine seregben, mint a sima gyalogság, aki messzire lő és jó extra képességei vannak, gondolok itt bármelyik Primarisra, illetve a motorosokon kívül nincs benne semmi, ami igazándiból nehéz, tehát se egy dreadnought, se egy tank, se egy valami, ami messzire tudna lőni nagyot. Aztán majd valóban várjuk meg a statjaikat, és akkor kiderül, hogy majd az iradi két örök, majd nem tudom, 36-ra fognak tudni melltázni, meg kinézem belőlük, vagy mondjuk lehet náluk laszkanon is a multimelta, vagy lehet az új melta puska helyett. Összességében továbbra is azt gondolom az új sculptokról, hogy szépek, jól néznek ki, nagyon igényesek, de hát erre a GV-nél már az elmúlt években nem lehet panaszkodni, hogy olyan modelleket hoznának ki, amik igénytelenek, csúnyák, vagy ne lennének kidolgozottak, néhány apró blamástól ugye eltekintve. Úgyhogy ezt én abszolút üdvözlöm, hogy tartják magukat ahhoz a minőségi standardhez, amit felállítottak, és nem csak abból próbálnak megélni, hogy akkor ők a legrégebbi, meg a legnagyobb ilyen cég, aki ezzel foglalkozik. Bár azért erre is elég rendesen rájátszanak, ezt tegyük hozzá. De legalább próbálnak valamilyen szinten tényleg minőséget adni a játékosoknak azért a marhasok pénzért, amit ezekért a műanyag babákért elkérnek. Összességében azt gondolom, hogy amit ezen a héten megtudtunk, abból ez a Overwatch versus Multicharge, ez nekem egyik irányban sem tetszett. Remélem, hogy egyéb szabályokkal ez balance-be lesz hozva. A Lookout Sir nekem tetszik, mert végre véget ér az a fajta szintén exploitolgatás, hogy akkor én bedugok valamit valahova, ahol nem érik el, meg nem is látják. Tehát ez a legideálisabb a ROM harmadik emeletén egy olyan sarok, ahova nem látni be. Na, ha az jó közel volt az ellenfélhez, akkor oda valamit bedugtál, akkor utána a karaktereid rasszálhattak, ahova akartak, mert az ellenfeled nem bírta onnan kiimádkozni azt a vackot. Csak ha az egész romot megkerülte, aztán valahogy nagy nehezen lelőtte. Ez tök jó, hogy véget ér. Igenis, kelljen odafigyelni arra, hogy a karakterek tényleg el tudjanak effektíve valaki mögé bújni. A repülők extra szabályai pedig szintén tetszenek, és szerintem jó dolgok. Ha bármit kihagytam, nem jól mondtam, vagy ti máshogy értettétek, azt létszeres, akkor kommentben írjátok meg, illetve bármilyen egyéb gondolatotok, ötletetek van, szívesen beszélgetek róla. Használjuk ki ezt a még néhány hetet, vagy esetleg egy hónapot, ami hátra van az új kiadás megérkezéséig, és találgassunk, ötleteljünk, mert miért ne. És a végén még hagyd mondjak egy örömhírt. Több olyan játékos, mert a kettő az igazándiból már több, megtalált minket, akik újak a hobbiban, szeretnének bekapcsolódni a hobbiba, és minket tartottak úgymond arra érdemesnek, hogy tőlünk kérnek tanácsot, és azt szeretnék, hogyha mi segítenénk az első lépések megtételében, ennek nagyon örülök, és továbbra is mindenkit arra bíztatnék, hogyha akár visszatérő, akár új játékosként szeretne Warhammer 40K-zni, vegye föl velünk a kapcsolatot, és mi megpróbálunk időnktől és energiánktól nyilván függően alkalmat teremteni arra, hogy segítsünk a kezdőknek, vagy a visszatérőknek, mert továbbra is a csatorna
elsődleges funkciója az, hogy a hobbit népszerűsítse, és hogy minél több játékost szerezzen ennek a rendszernek, akiknek tetszik ez a játék, akik szeretik ezt a játékot, vagy egyáltalán csak ki szeretnék próbálni ezt a játékot. Aztán persze lehet, hogy majd nem fog tetszeni, meg nem fogják szeretni, de azt gondolom, hogy ha már odáig eljutunk, hogy egy próbát valaki tesz vele, akkor már megvan annak az esélye, hogy új játékosokat, vagy visszatérő játékosokat üdvözölhessünk. A 9. kiadás biztos, hogy egy nagyon jó beugró pont lesz, hiszen ez mindenkinek valamilyen szinten új lesz, még a veteránoknak is. Úgyhogy mindenki csak arra tudok biztatni, hogy keressetek minket, lépjetek velünk kapcsolatba, akár itt, akár Facebookon, akár a TLK-n keresztül, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy próbálunk mindenkinek lehetőségeinkhez képest segíteni, akár bemutató mérkőzésekkel, akár gyakorló mérkőzésekkel, akár csak seregépítésben, stratégiákban, vagy bármiben, amiben esetleg úgy érzitek, hogy magatokra vagytok hagyva. Kikerült ugye ezen a héten az Escape from Absalom kampánynak egy újabb csatája, sajnos egy másikat nem tudtuk rögzíteni, de ugye az eredményét láthattátok annak is. Hamarosan érkeznek majd a következő csaták a kampányból, illetve lesz néhány barátságos mérkőzés is, amiből minden olyat megpróbálunk rögzíteni, aminél erre lehetőség van. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!